So the first sign we have, the first major sign is the signs of the times. Ugye, tehát kezdjük akkor az idők jeleivel, mindjárt az első legfontosabb jellel. And we're not going to cover every sign of the time that Jesus spoke about or the other prophets, but we're just going to bring out a few of the signs of the times. Nem fogunk most részletesen minden egyes jelre kitérni, amiről Jézus beszélt, általában fogunk beszélni az idők jeleiről. Now the first verse to Matthew 24:3 sets the stage when Jesus' disciples were asking him, what should be the sign of his coming and the end of the world? Ugye, tehát az egész jelenet azzal kezdődik, amikor Jézus tanítványai megkérdezik tőle az olajfák hegyén, Máté 24:3-ban, hogy mikor pedig az olajfák hegyén ülve hozzámennek a tanítványai magukban mondván, mondd meg nékünk, mikor lesznek meg ezek, és micsoda jele lesz a te eljövetelednek és a világ végének. Right, so nation would fight against nation and kingdom against kingdom. Krisztus úgy válaszolt, hogy nemzet támad nemzet ellen, ország ország ellen. Prior to 1914, war had never been universal. Ahogy tudjuk, 1914 előtt nem léteztek világháborúk. But with World War I and World War II, this prophecy is being fulfilled. De az első világháborúval és aztán a második világháborúval Krisztusnak ez a proféciája beteljesült, hogy ország támadt ország ellen. And since World War II, there have been over 130 wars, killing approximately 40 million people since World War II. A második világháború lezárása óta nem sokan tudják, hogy 130 háborút vívtak még országok egymás ellen, amiben több mint 40 millió ember esett el. Ez már a második világháború után. And of course, as you see in the news, it looks like this year, probably summer or fall, there's going to be probably a major Middle East war with the Iranians and the Americans and the Israelis, the Hezbollah. És ahogy láthatjuk a hírekből, nagyon úgy tűnik, hogy az idén komoly esélye van annak, hogy egy közel-keleti háború kibontakozzon az Irán és Izrael és az Egyesült Államok között, valamint a Hezbollahnak a bevonásával. And also Jesus warned that before his second coming there would be famines. Emlékezünk arra, hogy Krisztus arra is felhívta a figyelmünket, hogy éhínségek lesznek az ő eljövetele előtt. The World Health Organization has said that now there's a figure of 1 billion people who are starving in the world today. 1 billion, the highest record ever. A WHO-nak egy cikke, amiben közlik azt, hogy elérte az éhezőknek a száma az 1 milliárdot a Földön. Ilyen sokan még soha nem éheztek. And doctors, and also Jesus said pestilence would be a sign, and now doctors have warned that there will be a resurgence of drug-resistant bacteria. Jézus arra is figyelmeztetett bennünket, hogy lesznek döghalálok, és nemrégében jelent meg egy cikk arról is, hogy minden gyógyszerrel szemben rezisztens baktériumok és vírusok jelentek meg a Földön újra. And it was just reported a couple of weeks ago that in India they now have a drug-resistant tuberculosis bacteria. Pár héttel ezelőtt jelent meg Indiában egy olyan tuberkulózis faj, ami teljesen immunis minden eddig kifejlesztett oltással szemben. Also in 1918, around 50 million people died of the Spanish influenza around the world. 1918-ban 50 millió ember tölt meg akkor, amit úgy hívtak, hogy spanyol nátha. And the WHO is warning that this scenario is going to happen again in the world. There's going to be another major pandemic. És a WHO arra figyelmeztet, hogy nagyon úgy tűnik, hogy megint egy ilyen világjárvány valószínűvé vált. And Jesus also said before his second coming there would be great earthquakes in diverse places, different places. Jézus arra is figyelmeztetett bennünket, hogy a második eljövetel előtt nagy földrengések lesznek szerte-szét a világban. And geologists are saying there's been an increase of earthquakes around the world. A geológusok felhívták a figyelmünket arra, hogy egyre szaporábbak és egyre nagyobbak a földrengések szerte a világon. They're happening more frequently and they're having more major big earthquakes. Egyre gyakoribbak és egyre nagyobb erővel rázzák meg a földet ezek a We saw the Sumatra earthquake in 2004, December 26. Emlékezzetek 2004-ben a cunamit okozó hatalmas földrengés Indonézia partjainál. And the resulting tsunami, this resulted in the death of about 275,000 people. Annak a földrengésnek az eredményeként elindult cunami 275 000 embert tölt meg. And last March 11th in Japan, we saw the 9.0 earthquake with the resulting tsunami. Bizonyára emlékeztek arra, hogy éppen tavaly március 11-én hatalmas földrengés rázta meg Japánt, és ennek a kapcsán kialakult cunami, egy 9-es földrengés volt, még szintén egy hatalmas cunamit indított el.
Over 20,000 people were killed. 20 000-en haltak meg ebben. And the radiation leaks from the 3 nuclear reactors has spread all throughout the United States and Europe, including Hungary. Az a 3 tönkrement nukleáris erőműből továbbra is dől a nukleáris sugárzás, ami jócskán megszennyezte már az Egyesült Államokat, de Magyarországon és Európában is mértek jeleket arra, hogy ide is eljutott a szennyezés. So what we're seeing record-breaking tornadoes in the United States. Emlékeztetek talán a hírekből arra is, hogy rekordméretű tornádók söpörtek végig az Egyesült Államokon. Increased volcanic activity around the world. A tűzhányókitörések is egyre nagyobb élénkülést mutatnak. Including major flooding and droughts throughout the world. És amellett, hogy hatalmas árvizek voltak, ugyanakkor a világ más pontjain pedig óriási szárazságok voltak. Yeah, so this is a warning. We're in the time of the end. Tehát ezek mind figyelmeztetések, amiből láthatjuk azt, hogy a végidőkben élünk. And things are accelerating. Jesus said these are the beginning of sorrows. És azt is láthatjuk, hogy gyorsulnak az események. Jézus úgy mondta Máté 24:8-ban, hogy mindez ez a sok nyomorúság kezdete. And in the Greek translation for sorrows, it's birth pangs. Érdekes, hogy az eredeti görög szövegben nem szomorúságot mond, hanem a szó, amit használ, az szülési fájdalom. So when a woman's given birth, let's say she has a contraction every 10 minutes. Amikor eljött az asszonynak az ő órája, és neki szülnie kell, akkor tudják a nők, hogy megindulnak a szülési fájdalmak. It's far apart and the pain isn't so bad. Az első fájdalmak még viszonylag nagyobb szünettel jönnek, és nem olyan intenzívek. But as the birth continues, you have more frequency, then you have 5 minute haladunk labor a szülés pain. felé, tudják a nők azt, hogy egyre sűrűsödnek a fájdalmak. And they're sooner together as well. So this is what's happening Nem csak, hogy in the közelebb world érnek a today. fájdalmak, de egyre nőnek intenzitásukban is. Okay. So this is what Jesus said. This is the birth pangs. We are getting closer and closer to maga Jézus His second mondta, coming. hogy az ő második eljövete előtt egyre fognak sűrűsödni ezek a jelek, ezek a szülési fájdalmak, és egyre közelebb kerülnek. And that's one thing. I've studied Bible prophecy for 40 years. Én már 40 éve tanulmányozom a bibliai And proféciákat. I've never seen such frequency of disasters that we're seeing in 2010, 11, A 40 and év now alatt into 2012. soha nem láttam annyi jelet, mint amelyet láttam 2010-ben, aztán 11-ben, és az idén meg még több. And they're warning Southern California is going to get hit probably with a big earthquake. Geológusok figyelmeztetnek arra, hogy valószínűleg a Dél-Kaliforniát egy óriási földrengés fogja hamarosan As megrázni. well as the Madrid fault in the southern half of the United States. És a középső részére az Egyesült Államoknak fut végig az új madrid törésvonal, és ott is komoly rengéseket jósolnak. Okay, so also Daniel talks about the time of the end. Let's look at Daniel 12:4. Dániel könyvében is sokat olvashatunk a végidőkről, hogyha megnézzük Dániel könyvének a 12. fejezetéből a 4-es verset. Okay, Daniel was a prophet in around 434 BC. Daniel received an outstanding revelation. Dániel Krisztus előtt 434-ben fogadta ezeket a proféciákat. And the Lord told him to shut up the words and seal the book. In other words, the book of Daniel, the prophetic chapters in Daniel 2, 7, 8, Daniel 9:24-27, Daniel 11:21-45, and Daniel 12, these prophetic chapters would be sealed. Az értelmezése az a végső időkre maradt. Dániel könyvében a második, a 7., a 8., a 9., a 11. és a 12. fejezet a profétikus fejezetek, de azt mondta az Úr Dánielnek, hogy te pedig, Dániel, zárd be a beszédeket, és pecsételd be a könyvet a végső időkig, tudakozzák majd sokan, és nagyobbá lesz a tudás. And read verse 8 through 10. 12. 8 through 10. 8 through 10. 12. fejezet pedig 8-as verstől a 10. versig. Én pedig hallám ezt, Dániel, de nem értem. És mondám, Uram, mi lesz ezeknek vége? És mondta, menj el, Dániel, mert be vannak zárva és pecsételve beszédek a vég idejéig. Megtisztulnak, megfehérednek és megpróbáltatnak sokan, de az istentelenek pedig istentelenül cselekszenek, és az istentelenek közül senki sem érti, de az értelmesek értik. So when Daniel was trying to get the meaning of this end time prophecy, the Lord said it wasn't for him. Amikor Dániel megpróbálta megérteni, hogy miről szóltak azok a proféciák, amiket ő az Úrtól kapott, akkor azt mondta az Úr neki a válaszába, hogy Dániel, ezek nem neked szólnak. The prophetic chapters would be sealed until
the time of the end, and during the time of the end, the book of Daniel would become understood. We'd be understanding the prophecies of Daniel during the time of the end. Hogy Dániel, menj el a te utadon, ezek a beszédek nem neked szólnak, pecsételd el ezeket a végideig, mert majd akkor, a végidején, akik akkor élnek, azok számára fognak világossá válni, hogy miről szólnak ezek a proféták. So why do we understand the prophetic chapters of the book of Daniel? Tehát vajon miért érthetjük ma már Dánielnek a proféciai fejezeteit? Because it's the time of the end. Now, Azért, that's why we understand a lot of what Daniel ezért has ma már received in prophecy. értetünk egy csomó olyan dolgot, amit maga Dániel, a profécia fogadója sem értett. And I think that also applies to some of the other prophetic chapters, like the book of Revelation, Ezekiel 38 and 39, and Azt hiszem, hogy Zechariah egyébként 14. ez vonatkozhat más profétikus fejezetekre is, mint például a jelenések könyvére, vagy például Ezékiel könyvéből a 38. és a 39. We're beginning to understand more and more of these prophetic chapters. Egyre jobban kezdjük megérteni ezeket a proféciákat. In fact, even if you remember the great scientist Newton, who discovered gravity. Talán ismeritek Newtonnak azt a nagyon híres mondását, ugye Newton az a angol fizikus, aki leírta a gravitációt. I saw in a documentary where he made the comment. He said he read the book of Revelations, right? Newton is olvasta, mint keresztény, a jelenések könyvét. He couldn't understand what he was reading. De nem értette, hogy mit olvas. And he said, I would give up every scientific knowledge that I have gained. I would give up my reputation, everything, if I could just understand the book of Revelation. Minden tudományos ismeretemet, a hírnevemet, mindent, amit megértettem, cserébe azért, hogy érthessem a jelenések könyvét. But because of the time period that he lived in, it just wasn't open to him. Ami Newtonunk szegény akkor élt, amikor még nem jött el a végső idő, úgyhogy nem nyitottak meg ezek a könyvek, nem érthette, hogy miről beszél. Because these books are open for us, because we are alive during the time of the end. Ezek a könyvek nekünk nyitottak ki, mert mi vagyunk az a generáció, aki a vég idejéhez elérkezik. Now also the Lord showed Daniel, he said, shut up the words and seal the book. Even unto the time of the end, it said, many shall run to and fro, and knowledge shall be increased. During when? The time of the end. Azt mondta a profécia Dániel 12:4-ben, hogy te pedig zárd be a beszédeket és pecsételd el a könyvet, meddig? A végső időkig. Now literally running to and fro means speeding about here or there. Ez a profécia eredetében úgy olvasható, hogy a végidején az emberek rohangálni fognak ide-oda. And the Living Bible renders this verse, travel shall be vastly increased. Az egyik új fordítás szerint úgy fordították ezt a verset, hogy nagyban megnövekszik az utazás. Az emberek utazni fognak. Now think for a minute. Let's go back to the Caesars of Rome. Gondoljunk vissza például Rómára, a császárok idejére. How long did it take the Caesars of Rome to travel 100 miles? Mit gondolsz, egy császárnak akkoriban, még ha ő is volt Róma feje, mennyi ideig tartott megtenni 100 kilométert? How long did it take Saint Stephen to travel 100 miles? 1000 évvel később mennyi ideig tartott Szent Istvánnak megtenni 100 kilométert? How long did it take George Washington to travel 100 miles? Mennyi ideig tartott George Washingtonnak, ugye? Az 1700-es évek végén megtenni 100 kilométert. For centuries it was the same. It took you just the same amount of time to travel 100 miles as the Caesars of Rome, as Stephen of Hungary, or George Washington. Sőt, évezredeken keresztül láthatjuk, hogy az embereknek 100 kilométer megtétele ugyanannyi időt vett igénybe Róma idején, az honfoglalás korábban, vagy akár George Washington idejében. Think for a minute. 1900 AD. Think of 1900 AD. What was the world like in 1900 AD? Nem is kell olyan nagyon sokat visszagondoljunk, csak mondjuk az 1900-as évek elejére, ha megpróbálunk visszagondolni, amelyet arról tudunk. Milyen volt akkor a világ? And now look at 2012. És tessék, itt vagyunk 2012. And just the last 112 years. Look at man's increase of running to and fro, his transportation. Nézd meg, hogy ez alatt a 112 év alatt hogyan vált valóra ez, amit mondott Dániel, hogy mennyire megnövekszik az utazás. Az emberek ide-oda fognak rohangálni. So look at the progress. We have your cars that speed about here and there. Nézzétek meg. Majdnem mindenkinek van kocsia. Travel around the world in 24 hours, and a rocket can circle the earth in 80 minutes. Sőt, sugárhajtású repülőgépeken a kontinensek órákon belül elérhetők, sőt a műholdak perceken belül megkerülik az egész glóbuszt.
So travel has been vastly increased, just like the Lord showed the prophet Daniel in 534 BC. Ahogy az Úr megmutatta Dánielnek, Krisztus előtt 500 évvel, pont ugyanúgy lett a végidejére, ennyire meggyorsult az embereknek a And the travel industry is a multi-billion-dollar industry Nem today. beszélve arról, hogy az egész utazásipar, a turizmus, az egy sok milliárd dolláros üzletággá fejlődött. So we see in this prophecy being fulfilled right before our eyes. Tehát a saját szemünk láttára töltődik be, vagy teljesedik be az a profécia. And he also said, not only would in the time of the end would people run to and fro or world travel, but that knowledge shall be increased. Ugyanez a profécia azt is mondja, hogy megnövekszik a tudás a vég idején. And again, look at 1900. Look at the knowledge of mankind in 1900. Gondoljatok vissza, milyen ismeretek birtokában volt az emberiség az 1900-as évek I elején. mean, they didn't even have the automobile. Még nem is ismerték az automobilt. The technology was Éppen, hogy csak a very technológia ancient. tehát ma már kőkorszaki technológiának tűnhet a mi szemünkkel nézve, az, amivel az emberek az 1900-as évek elején But just rendelkeztek. look at today in 2012. Look at the last century. Look how much knowledge has been increased. Nézd meg, hogy az ember ismeretanyaga csak az elmúlt 100 évben milyen hatalmasat nőtt. They put a man on the moon. You have weapons that can blow up the whole world. Fölköltük az embert a holdra, föl tudnánk robbantani az egész bolygót, olyan fegyvereink vannak. We have the computers. We have the internet. Komputerekkel dolgozunk, be vagyunk kötve az internettel az egész világba. So the total sum of man's knowledge doubles every 2 to 3 years now. Azt mondják, hogy az emberi ismeretanyag ma már ott tart, hogy 2-3 évente megduplázódik. And is expected to double every year in the very near future. Azt mondják, hogy hamarosan ott fogunk tartani, ez így megy tovább, hogy évente fog megduplázódni az a tudás, ami az ember birtokában van. Okay, so let's skip distressive nations and go on because of our time. Jó, most akkor itt a nemzetek szorongásán gyorsan átfutunk, mert kevés az időnk. And another major sign of the end is Matthew 24:14. Egy másik nagyon fontos jele a végső időknek az Máté 24. fejezetéből a 14. vers, és az Isten országának ez az evangéliuma hirdetetik majd az egész világon, bizonyságul minden népnek, és akkor jön el a vég. Right? So never in the history of the world has the gospel been preached in all the world as A it is világ now. történetében soha nem hirdetetett az evangélium olyan széles körben, mint ma. Through television, radio, Televízióban, rádióban, the internet. az interneten. We have an end time website and we're getting 75,000 visits a month. Mi is nemrég indítottunk az időkjelei.hu weblapot, és a múlt hónapban már 75 000 látogatója volt ennek. So the message, the end time message is A getting out. végidőknek az üzenete, az bizony hirdetetik, az egész világ hallja. Now there are quite a few more signs of the times, signs of the end, but we just wanted to cover a few. Nagyon sok más jele van a végső időknek, de csak egy pár alapvetőt szerettünk volna most röviden átvenni. The next topic we'd like to cover is the coming world government. A következő téma, amit szeretnénk átvenni, az a küszöbön álló egységes világkormány, amiről a Biblia beszél. And the rise of the world leader, the Antichrist. Az Antikrisztusnak nevezett világvezetőnek a hatalomra lépése. I mean, you turn on the news today, and what we're seeing war. Amikor már valaki bekapcsolja a tévét, nem lát egyebet, mint háborúkat, Economic collapse, gazdasági összeomlást, disasters, katasztrófákat, and threat of terrorism or terrorism. és a terrorizmusnak a fenyegetését. And this is creating chaos in the world. Káoszt igyekszik kreálni a világban, ahol élünk. And this chaos and what we see happening in Europe, És ez a the káosz, economic amit látunk, situation, itt Európában is, a gazdasági helyzettel, what we see happening in America with their debt and the US dollar, meg amit látunk az Egyesült Államoknak a tovább már fokozhatatlan eladósodottságában és a dollár hamaros megrendülésében. the top elite are creating this chaos so they can bring in a new world government. A világot a háttérből irányító árnyékhatalom, aki valójában a szálakat igazgatja, éppen ennek a káosznak a kreálásában érdekelt, hogy mire teljesen nagy zűrzavar válik, addigra akkor előlépesen az ő emberük, aki majd szépen megoldja a gondokat a világon. And this is happening as we speak.
Ez most is zajlik, miközben erről beszélünk. The euro is on the verge of collapse. Greece is Maga az a eurozóna az basket összeomlás case. szélén áll. Tudjuk jól, hogy a görögöknek lehetetlenné vált a visszafizetése. You have Annak a rengeteg pénzek, amit Spain, Italy, Portugal are broke. Spanyolok, az olaszok, a portugálok gyakorlatilag tönkrementek már. Ireland, Iceland are in the same predicament. Izland ugyanígy néz ki. France is in trouble. England's in trouble. Franciák is bajban vannak, az angolok is. And the United States is just in bad shape as Europe. Their debt now is what? 15 trillion dollars. America's in debt. Ha lehet, még nagyobb bajban van, mint Európa, mert most már több mint 15 000 milliárd dollár az adósságuk. So what we're going to see, Azt jelenti, hogy we're going to see an economic worldwide collapse as we had in 1929 and through the 30s. This is coming. Ahogy az 1929-es évben és a 30-as évben megtörtént egy nagy gazdasági összeomlás, ennek a küszöbén állunk most. 2008 and 2009 was just a dress rehearsal. Tulajdonképpen a 2008-as események az csak egy próbája volt mindennek, ami jön. But probably this year or next year, I think we're going to see a major economic worldwide collapse. Már az idén, vagy legkésőbb jövőre a saját szemünkkel fogjuk látni összeomlani a világnak a gazdasági rendszer. And we're going to see the nations give up their sovereignty to the better of a world government. Látni fogjuk azt, amit már most is látunk, hogy a nemzetek letérdelnek, odaadják a világkormánynak a szuverenitásukat, az önállóságukat, és kénytelenek lesznek behódolni egy világkormányt. And the reason they want to crash the US dollar, they want to crash the euro. És azért szeretnék beomlasztani mind az Egyesült Államok, az USA dollárt és az eurót is, is because they want to bring in a new worldwide currency. Hogy egy új globális pénznemet tudjanak ehelyett kreálni. This information is appearing just about daily in the news. Aki figyeli a híreket, az naponta vehet erről hírt, hogy elfelé tart a világ. Ez már kimondott célja a világirányító. So there is a new world order or a new world government, whatever you want to call it. It is being put in place. Egy now. Új világrend felé robogunk, ezt már építik a színfalak mögött. Egy világkormány, amit úgy hívnak, egy új világrend felállításán fáradoznak. And along with that, coming along with the world government will be the rise of the coming Antichrist. És ahogy ez az új világrend majd hatalomra lép, ennek lesz a vezetője az Antikrisztus. Daniel chapter 11, verse 21 and 24 gives us an idea how the Antichrist will rise to power. Dániel 11. fejezetében a 21-es és a 24-es vers utal arra, hogy hogyan fog hatalomra kerülni ez az úgynevezett világvezető, az Antikrisztus. Yeah, 21 and 24. És ennek helyébe, már hogy az utolsó király, egy utálatos áll, akire nem teszik az ország ékességét, hanem alattomban jő, és hízelkedéssel jut az országhoz. Ne csaljon meg titeket senki semmiképpen. Alattomban még az ország gazdagabb részeibe is behatol, és azt cselekszi, amit nem cselekedtek sem az ő atyái, sem atyáinak atyái, zsákmányt, prédát és gazdagságot tékozol előlük, és az erősségek ellen is cseltkohol, de csak egy ideig. So as you see, the stage is being set. Now we're having economic riots. Probably a major war will transpire in the Middle East. Látjuk, hogy a színpadot már fölállították, a gazdasági összeomlás ennek a hátteréhez kell. More disasters. További katasztrófák jönnek majd. We're going to see riots in New York and in major cities in America and other European countries. Zavargások fognak kitörni szerte a világon. A gazdasági összeomlás eredményeként valószínűleg New Yorkban, Amerikában is olyan dolgokat fogunk látni, amikhez nem vagyunk hozzászokva. People are going to be desperate. Az emberek kétségbe esettek lesznek. As they see their world, their financial situation falling apart. Ahogy látják, hogy körülöttük a világ, amit olyan biztonságosnak hisztek, kezd szétesik a gazdasági rendszer. And then here comes the world government and the Antichrist as the saviors. Ekkor lép majd a hatalomra az Antikrisztus, az új világkormánynak a fejeként, mint egy messiás, mint a megváltó. And how does he come in? It says in the Bible that he's coming in peaceably. És azt mondja a Biblia nekünk, hogy békében, alattomban jön. And he went through lying flatteries. És hogy olvastuk, kinek eljövetele a sátán ereje által van, a hazugság minden hatalmával, jeleivel és csodáival. And
When you look at, for example, the demonstrations that we see in Greece and Spain and in the United States with Occupy Wall Street. Ha látjuk ezeket a tüntetéseket a hírekben, ugye, hogy a görögök protestálnak, törnek, zúznak, a spanyolok, az olaszok, ahogy New Yorkban elindult ez az Occupy Wall Street movement, ugye, hogy mindent lefoglalnak, tereket megszállják, egyebek. They say it's the 1% who's got all the money, right? Ugye, We hear that every day. azt írják a transzparensekre, hogy mi vagyunk a 99%, és elegünk van abból, hogy az 1%-nál a pénz és a hatalom. But Daniel 11:24, verse 24, gives us the Antichrist economic policy. De mi érdekes, hogy tudhatjuk Dániel 11:24-ből, hogy mi lesz az Antikrisztusnak a gazdasági elképzelése, milyen gazdasági rendszert fog bevezetni ő majd az utolsó időkben. He says that the Antichrist, says he shall scatter among them. In other words, he'll scatter among the people the prey, the spoil, and the riches. So the Antichrist will share the wealth. Még az ország gazdagabb részeibe is behatol, és zsákmányt, prédát, gazdagságot tékozol előlük, az újabb fordítások szerint szétosztogatja a javakat. Tehát látnivaló, hogy ő majd ennek a mozgalomnak az élére fog állni, ahol ő majd elveszi az 1%-tól, ami van, és attól lesz olyan népszerű, hogy a 99% között szétosztja a javakat. So the people are yelling, share the wealth. The Antichrist will come along and say, okay. Ugye, mert az emberek az amellett protestálnak, hogy nekünk ide a pénzt a 99%-nak, ki vagyunk zsákmányolva, teljesen jogosan mondják ezt. Ennek az élére nagyon könnyen az élére állhat az Antikrisztus, mondja, hogy jó, én akkor ezt majd megcsinálom. Elveszem tőlük, és szétosztom nektek. And this will make him popular amongst the young people. Gondolhatjátok, hogy ez milyen népszerűvé fogja őt azonnal tenni. A fiatalok között is. Very deceptive. And of course we'll see in a minute a he's going to solve. Jelei, hatalmas hitetés lesz. He'll also help to solve the Middle East crisis that we read constantly daily in the news. Ő lesz az, aki egyébként meg fogja oldani a megoldhatatlannak látszó közel-keleti válságot is. But of course we know his true colors because in 2 Thessalonians 2:9 it describes what the Antichrist is going to be like and where he's getting his power. De mi tudjuk pontosan, hogy kinek ne dőljünk be. 2. Tesszalonika 2:9-ből tudjuk azt, hogy kinek az erejével jön, ki áll a hátterében az ő eljövetelének, mégpedig a sátán ereje által van az ő eljövetele, a hazugságnak minden hatalmával, jeleivel és csodáival. So he's going to come on the scene peaceably, lying wonders, great deception, to flatter people to follow him, to worship him. Békében fog jönni, hazudozni fog, félrevezet és elhitet. And so this is what's transpiring even now through the chaos. We haven't gone through total chaos yet, but this is coming. Még nem alakult ki a káosz, de élezzük az előjeleit. Ennek a küszöbén állunk. Now, did you know the Bible said that there would be 7 world governments before Jesus came back? Tudtátok azt, hogy a Bibliát ismerők tudják a világtörténelemből azt, hogy összesen 7 világbirodalom van összesen az emberi történelem alatt? Okay, let's look at Revelations chapter 7, verse 9 and 10. Nézzük meg Jelenések könyvéből a 17. fejezetből a 9. és a 10. verset. Király is 7 van, az 5 elesett, és az egyik van, a másik még el nem jött, és amikor eljön, kevés ideig kell annak megmaradni. Okay, so mountain in the Bible many times is symbolic of a empire or a kingdom. Ez a fejezet 7 hegyről beszél, de tudjuk a Bibliából, hogy nagyon gyakran, amikor a Biblia hegyekről beszél, az királyságokról, birodalmakról beszél. And John was receiving a prophecy around 90-95 AD. János apostol Krisztus után 90-ben kapta ezt a proféciát Patmos szigetén. He was told that there would be 7 empires or 7 great kingdoms. És tudtára adatik ebben a proféciában, hogy összesen 7 nagy birodalom lesz összesen a világ történelmében. Now he's told that 5 of these great empires had already come and fallen. 5 were fallen, it says. A profécia azt mondja Jánosnak, hogy az 5 elesett. Magyarul 5 már volt, és vége is. And through biblical history as well as secular history, we know the first world empire was Egypt. És nem csak a Bibliából, hanem a világi történelemből, a történelmi tanulmányainkból ismerhetjük, hogy hogyan alakultak egymás után a világbirodalmak. The second empire, first one was Egypt. Az első birodalom, hogy tudjuk, Egyiptom volt. The second world empire was Assyria. A második Asszíria. Then the third empire was Babylon. A harmadik Babilon. The fourth kingdom or empire was the Medo-Persia. A negyedik világbirodalom a Méd-Perzsa, aki leigázta Babilon. And the fifth kingdom was the Grecian az ötödik kingdom under Alexander the Great. A Nagy Sándor vezette nagy görög birodalom, aki leigázta a Méd-Perzsákat. So those were the Lord considered those 5 major
kingdoms Tehát that had come and az gone. Úr ezeket úgy írja le Jánosnak, hogy 5 volt és elesett. Ami az Urat illeti, odáig azok voltak, elmúltak, 5 vége elesett. And then John was told that one is, in other words, right now there is a major empire. What empire did John live in? Azt mondja, hogy egy pedig még van. When he received this prophecy, what empire melyik was az, in amelyikről power? azt mondja a profécia, hogy még van? Melyik az a birodalom, amiben János él? It was the Roman Empire. So one is at the time that John received this prophecy. Pontosan. Az van, amiben még él János a profécia idején. But then it goes on to say, but the other, the seventh one, has not yet come. És azt mondja, hogy a 7. még nem jött el. And when it cometh, it must continue for a very short space. De amikor eljön a 7., az utolsó, akkor csak rövid ideig kell annak megmaradni. So after the Roman Empire, that was the 6th major empire. What empire followed Tehát Rome? akkor hagyj kérdezzek What tőletek, world empire ha a followed 6. Rome? volt a római nagy birodalom, milyen világbirodalom volt Róma bukása után, ami az egész világot tudta egyben uralni? A mai napig. Well, when Rome fell, Amikor Róma there has megbukott, not been a world government. There has not been a global Róma bukása empire. óta nem volt még olyan birodalom, ami az ismert világot teljesen dominálta. I mean, after Rome fell, okay, we had, Spanish Empire, the Mondhatjátok, igen, Portuguese voltak Empire. a spanyolok, a portugálok, We had great Nazis. Igen, a We had nácik. Great Britain. volt America, a Russia. koloniális időszaka a Nagy-Britanniának, volt sok nagy birodalom, ami egymással rivalizálva But igyekezett uralni a The világot. seventh head or the seventh world Ezek government egymás mellett has not léteztek. come yet. De a 7., ami az egészet egyszerre fogja uralni, az még nem érkezett el. So we've had 6 previous world empires, but the Antichrist empire is rising now, Tehát but it's haton not yet Már in túl place. vagyunk, azok elmúltak, és tudjuk, hogy még egy van hátra, ezt az Antikrisztus fogja majd vezetni, de ez még csak most jön. Now these former empires ruled for hundreds of years, like the Roman Empire was in existence basically for 1,000 years, they És tudjuk, say. hogy ezek a volt világbirodalmak relatíve hosszú ideig léteztek. Például maga Róma 1000 évig állt fenn. But it's saying that this seventh empire, the Antichrist empire, képest- is only going to continue for a short space. Ehhez képest mondja nekünk ez a 10. vers a 17. fejezetben, hogy amikor az utolsó eljönnek, rövid ideig kell megmaradnia, tehát relatíve rövid ideig ahhoz képest, amilyen hosszú a többi volt. And we know that short space, that the rule of the Antichrist will be for 7 years, and we'll cover that in a minute. És tudjuk azt, hogy ez a rövid az annyit jelent, hogy 7 év, tudjuk azt, hogy az Antikrisztusnak 7 év adatott arra, hogy megcsinálja, amit akar. Okay, but let's look at some of the news clips about the world government from famous people. Nézzük, hogy milyen hírek jelentek meg nemrégiben. Híres emberek hogyan beszélnek az új világrendről. The former Chancellor of England, Gordon Brown, he made the comment. Gordon Brown, ugye, az előző angol miniszterelnök azt mondta, He said, challenges are birth pangs of a new world order. hogy ezek a kihívásokkal, mivel szembenéz a világ, ez az új világrendnek a szülési fájdalmai, születési fájdalmai. Notice they used the word birth pangs in this one. Érdekes, hogy szó szerint ugyanazt a szót használta, mint a görög eredeti Biblia, Matthew 24:8. amit Máté 24:8-ban maga Jézus mondott, hogy ezek a szülési fájdalmai egy újnak. And then the famous, respectable Financial Times editor A Financial Times, ami az egyik legnagyobb gazdasági lap, azt írta, admits that there's an agenda for a dictatorial world government. igenis van egy szándék, egy diktatórikus világkormány létrehozatala. And Gorbachev, Maga he Gorbacsov sees is a new world order developing. látja, hogy kezd kialakulni végre valahára az egységes világrend. And along with the coming world government, they already have a world currency. It's already. És gyakorlatilag már készen áll az az egységes valuta, ami az új világrendnek a pénze lesz. There you see, there's the former, well, it's probably after today he won't be the president. Azt hiszem, hogy a mai nap után őt már nem hívhatjuk az orosz elnöknek. Putin Még mai napig ugye Putyin megelőzően Medvegyev volt, úgy tűnik, hogy most megint a But Putyin Medvedev lesz. was holding a new world currency. De a Medvegyev mutatta be tavaly Olaszországban, hogy ez lesz az új világpénz. And the governments, nations will not want to give up their sovereignty
to have a new currency unless the people of those countries are brought to their knees economically. Then they're going to say, a legtöbb okay. nemzetben annyi öntudat van, hogy nem adná fel a szuverenitását, nem rendelné magá alá egy világkormánynak, ha csak előtte nem kényszerítenék térdre gazdaságilag, és ennek vagyunk a szemtanúi. And I'll tell you in a little bit why this new world currency is very important, because it's going to play a major role in the coming 666 mark of the beast chip implant. Miért van olyan kulcsfontosságú szerepe ennek az egységes világvalutának, mert ezen keresztül fogjuk tudni megérteni majd a fenevad számára vonatkozó proféciát, ami a 666-ról szól. Because they can't set up a good, efficient, worldwide buy and sell system where you receive a mark in your right hand or in your forehead. You have to have a world currency to implement it. Anélkül, hogy egy egységes világvalutát nevezetnének be, anélkül nagyon nehéz nekik egy hatékony, olyan gazdasági globális rendszert létrehozni, amiben az eladás és a vétel mindenkinek ugyanazzal a módszerrel fog működni. Okay, so the third sign, okay, we saw that was the rise of the world government and rise of the Antichrist. Now, point number 3 is the signing of the covenant. A következő jel, ami nagyon fontos, és erről tudhatunk, ami az Antikrisztus hatalomra kerülése és az egységes világkormány megjelenése után következik, az, amit úgy hívunk, hogy a szövetség aláírása. Did you read the verse? Daniel 9:27. Ez Dániel 9. fejezetének a 27. versében találhatjuk, és az Antikrisztus egy héten, tehát 7 éven át sokakkal megerősíti a szövetséget. Köszönöm szépen. So when the Antichrist, whoever he is, az Antikrisztus, aki még nem tudjuk, hogy kicsoda, we don't know who he is at this point in time. Most még nem tudhatjuk, hogy ő ki. I believe he is alive and working behind the scenes, for Hiszem sure. az, hogy él, és a színfalak mögött már munkálkodik. But we don't know who he is. De még nem tudjuk, hogy ki. Some Bible scholars believe that, like you hear so much about 2012 and the Mayan calendar, and the world's going to end, blah, blah, blah. Sokan beszélnek arról, hogy a 2012, meg a Maja naptár vége, meg a világ vége, ilyeneket szoktak mondani. But of course we know from Bible prophecy that's not going to happen. Mi jobban tudjuk, hogy mi a helyzet, mert ismerjük a Bibliát, tehát tudjuk, hogy 2012-ben bizonyosan nem lesz még vége. Some Bible scholars believe that 2012, it's not going to be the end of the world. Sok Biblia kutató egyetért abban, hogy ugyan a 2012-es év nem lesz a világ vége, de we may possibly see major changes in the world this year. Major changes. Óriási változásokat fogunk látni saját szemünkkel ebben az évben. The Lord's showing different pastors, different Bible prophecy teachers that this could be 2012 could be a year. They're calling it the year of confusion and chaos. Nagyon sok pásztor, bibliakutató kapta egymástól függetlenül azokat a proféciákat, hogy a 2012-es év az a zűrzavar éve lesz. So maybe 2012 is not the end, but who knows? Maybe it's the beginning of the end. Nem a vég, de a vég kezdete. In other words, we'll see the world government coming on the scene. Előfordulhat, hogy megláthatjuk ezt a világkormányt színre lépni. And maybe we'll see major changes. I don't know. És valószínűleg hatalmas változásokat fogunk látni. Előre most nem tudom megmondani. To watch and see how the current a legjobb, amit situation plays out this year. Figyelünk, nyitva tartjuk a szemünket, és nézzük, hogy mi teljesül be abból, amit Jézus ígért. But I think it has the potential where we will see chaos, we will see confusion, and we're going to see major changes a lehetősége in the world. Igen, megvan annak, hogy ebben az évben hatalmas horderejű változásokat lássunk a világszínpadán. But also, the big part of the solution for the chaos and the confusion that will eventually come as the Antichrist will sign a 7-year covenant. Globális méretű lesz a káosz, az űrzavar, ennek megfelelően egy globális méretű megoldással fognak előállni, aki majd az Antikrisztus lesz. I think when this happens, whenever it happens, we don't know when that's going to happen at this point in time. Most még nem tudjuk pontosan az ő színre lépésének az idejét. But we do know when the Antichrist confirms the covenant, when he signs the agreement, it starts the last 7 years. Azt viszont tudjuk Dániel 9:27-ből, hogy amikor színre lép az Antikrisztus, akkor az ő uralkodásának a kezdetén alá fog írni egy szerződést, és ettől a szerződés aláírásától számítva 7 év adatot neki. And that's when the 7th head kicks in. That's when he confirms that covenant, then comes the 7th head, the world
government, and he's going to continue for that short space or 7 akkor veszi years. kezdetét az a 7. világbirodalom, amiről azt mondja a Biblia, hogy kevés ideig kell annak megtartatnia. So that's an event we're looking for, because when he signs the covenant, then a lot of time prophecy comes into play regarding what's going to happen and Amikor aláír majd a szerződés az Antikrisztus, akkor egy csomó profécia időzítője elkezd ketyegni, mert onnantól kezdve vissza tudunk számolni egy csomó olyan dolgot, amire előre megtanított minket a Biblia. Now this covenant, it'll probably be part of it will be a peace treaty for the Middle East. Ez a szövetség valószínű részben tartalmazni fogja a közel-keleti konfliktusnak a megoldását, a lezárását. I think it'll be a peace treaty. Now, having said that, if they have a war in the Middle East this year, whether this would be the peace treaty, I don't know. Az, hogyha most kitör egy háború az idén a közel-keleten, és azt lezárják egy békével, azt nem tudom most megmondani, hogy az azonos lesz-e ezzel a szövetséggel. Ezt nem lehet még megmondani. I think the covenant will play a major role in resolving a lot of the Middle East issues like Jerusalem, the Temple Mount. Azt azért sejthetjük, hogy ez a szerződés, ennek a szerződésnek az aláírása egy csomó olyan megoldhatatlanná látszó problémát rendbe fog tenni, mint például Jeruzsálem megosztása, a Morája-hegyi templomnak az újjáépítése, és az egész megosztott izraeli helyzetet, jeruzsálemi helyzetet rendezni fogja. Daniel 11:28 and verse 30 also talk about this covenant. It's basically called a religious covenant. Olvashatjuk Dániel 11. fejezetében a 28-as versből, hogy ez egy szent szövetség, tehát ebből gyaníthatjuk, hogy ez egy vallási jellegű szövetség is lesz egyben. Azért visszatér az ő földére nagy gazdagsággal, de az ő szíve a szent szövetség, ez az a bizonyos szövetség ellen van, és ellene tesz, és újra visszatér az ő földjére, mert kitős hajók jönnek ellene, és megjed, és visszatér, és dühöng a szent szövetség ellen, és cselekszik ellene, és visszatér, és ügyel azokra, akik elhagyják a szent szövetséget. Right, so not only will be a peace pact that will resolve the Middle East crisis as far as war, but it will also resolve. They're going to come to an agreement and compromise on the issue of Jerusalem. There'll be an agreement. Valószínű, hogy ez nem csak a háborúkat lezáró békeszerződés lesz, hanem a Jeruzsálemmel kialakult rendezetlen helyzet lezárását is hozni fogja ez a bizonyos szövetség. And what the scriptures or the Bible prophecy tells us is that the Jews will be allowed to rebuild their temple on Mount Moriah. Tudjuk azt, hogy ez a szerződés fogja lehetővé tenni Izrael népének azt, hogy újjáépítsék harmadszorra is az Úr templomát a Morája hegyen. As you may recall, the first temple was built under the supervision of Solomon. Talán emlékeztek, az első templomot Salamon építette még. And it was destroyed by the Babylonian Empire under Nebuchadnezzar. Nabukodonozor uralkodása alatt romboltak le. And then it was rebuilt. Cyrus allowed the Jews to return back to emlékeztek, hogy Jerusalem after the captivity was over. Cyrus idejében engedte meg a zsidóknak, hogy visszatérjenek, és másodszor újraépítsék a templomot. And they rebuilt the temple a second time, which was completed around 516 BC. Krisztus előtt 516-ban fejezték be a második templomnak a felépítését. So that was the second temple, but az then volt a második templom, tudjátok. In 30 AD, when the disciples came unto Jesus, emlékeztek, harmadik, hogy mi lett ennek a templomnak a sorsa, amikor oda mentek a tanítványok Krisztushoz, Máté 24-ben. They were talking about the temple, and Jesus said, there will not be left one stone upon another that should not be thrown down. Mit mondott Jézus? Bizony mondom néktek, nem lesz egy kő, amit széteszedetne, ami le nem romboltatna ebből a másodikból. That was in 30 AD, and 70 AD, 40 years later after Jesus prophesied that, the Romans raised the temple to the ground. És ezt a proféciát 70-ben teljesítették be a római légiók, amikor teljesen megsemmisítették a templomot. So since 70 AD, the Jewish people have never had a temple. Krisztus után 70 óta a zsidóknak nincs temploma. And what you probably already know, one of the big practices of having the temple is that they would offer blood sacrifice of animals. Tudjátok, hogy az egyik legfontosabb rituálé, amit a zsidók az oltáron véghez vittek, ugye minden alkalommal, amíg megvolt a templomuk, az a véráldozat volt. So since 70 AD, that was suspended. They have not had their temple or their daily sacrifices. 70 óta ezt az áldozatot nem mutatják be a zsidók, mert nincsen meg a templom helye hozzá, az oltár, ahol ezt be lehetne mutatni. But Bible prophecy tells us that the temple is going to be rebuilt a third time. Bibliai proféciából viszont tudhatjuk, hogy az utolsó időkben még egyszer harmadszor
újjá fog épülni ez a templom. And they will revive their ancient ritual of animal És nem sacrifice. csak, hogy újjáépül a templom, hanem folytatni fogják újra ennyi idő elteltével a véráldozatok bemutatását. And if you've seen in the news, they already have the materials prefabricated in warehouses throughout Israel. Ennek a proféciának a beteljesülése már annyira küszöbön áll, hogy Izraelben ennek az új templomnak az építőanyagai, az oltárral, mindennel együtt hatalmas raktárakban készen állnak, csak arra várnak, hogy elkezdődjön az építkezés. And the priests have already been trained to do the daily sacrifice. Olyannyira, hogy már kiválasztották az Áronnak a vérvonalából azokat a papokat, akik ezeket az véráldozatokat be fogják mutatni. And they were able to trace back, because there was during Moses' day when they started this, it was the Aaron's tribe that you had to be hooked up to Aaron's genealogy. Mózes idejére eredezik vissza a véráldozat bemutatása, és Áronnak a magvából származtak azok a papok, akik jogosultak voltak a véráldozat bemutatására. According to what I read in the news, they were able to actually do this. How? I don't know, but én nem they tudom, did hogy it. hogyan számolták ezt vissza. Minden esetre Jeruzsálemben visszakeresték a családfákból, hogy kik azok, akik ebbe a vérvonalba tartoznak, és ezeket a papokat már ki is képezték arra, hogy hogyan kell ezeket a véráldozatokat bemutatni. And the temple attendants, they're already ready and trained. És tehát a személyzet kész van, kiképezve, készen állnak. They have all the paraphernalia ready. A kegytárgyakat mind rekonstruálták az eredeti leírások alapján, ugyanazokkal az edényekkel, késekkel, egyebekkel. And in August 2009, the Temple Institute began to lay the cornerstone of the altar. És van egy olyan szervezet, amit úgy hívnak, hogy a Templomintézet, aki 2009-ben már elkezdték az oltár megépítését. And the institute plans on bringing the altar to its proper place on the Temple Mount Az ő when the elképzelésük szerint temple is rebuilt. már el is készítik előre az oltárt, hogy amikor megépül a templom, akkor azt egyben be tudják helyezni oda. So this is why I personally believe, in my opinion, that we're getting close to the covenant, because we see the temple is ready to be rebuilt. A magánvéleményem, de mindezeket látva erős a meggyőződésem, hogy a szövetség aláírása most már nagyon küszöbön állhat, ha ilyen közel állnak Jeruzsálemben az új templom megépítéséhez. So it could be very close, but the problem right now is on Mount Moriah you have the Mosque of Omar. Csak ugye tudjátok, hogy jelenleg az a probléma, hogy a templomhegyen a muzulmánoknak ott áll a dómja. And some of the Jewish geologists, they say, well, you have to blow up or burn down the Dome of the Rock in order to rebuild Idáig the az volt temple. a probléma, hogy azt mondták, hogy éppen ott áll ez a dóm, ahol a templomnak kéne állnia. Tehát azt mondták, hogy ezt előbb le kéne rombolni ahhoz, hogy föl tudjuk építeni. But other geologists are claiming that actually the temple was a few yards away from it. So they could geológusok build it rájöttek arra, there. hogy nem is egészen itt állt, hanem egy picit arrébb. Tehát most már előfordulhat az, hogy a dóm lerombolása nélkül is meg lehet építeni a templomot. So whether the Dome of the Rock is going to come down some way, or they're going to rebuild it over to the right, convincing that's where it was, then you will have both standing side by side. I don't know what will happen. Nem tudjuk megmondani pontosan, hogy le fogják-e rombolni, ez nyilván komoly konfliktusokat okozna az arabokkal, de az is előfordulhat, hogy egyszerűen csak megépítik mellett. But I do know this. According to Bible prophecy, the temple will be rebuilt. A bibliai proféciából azt tudhatjuk, hogy újjá fogják építeni a templomot. So there you see, you have the covenant. There's a compromise between the Palestinians and the Israelis. The Israelis will be allowed to rebuild their third temple. Tehát egy megállapodás fog születni, egy kompromisszumot fognak kötni. Resume their daily sacrifice. Ki fognak egyezni a zsidókkal, mindenkinek meg lehet a saját temploma. They'll probably make Jerusalem an open city, an international city to accommodate the Christians, the Jews, and the Muslims. És Izrael egy nemzetközi várossá lesz nyilvánítva, ahol mind a keresztények, mind a muzulmánok és a zsidók is fővárosuknak, vallási fővárosuknak tekintetik Jeruzsálemet. So they will have some sort of temporary solution. Tehát valamiféle átmeneti megoldásra fognak jutni, hogy ezt létrehozhassák. Okay, so we see the picture. They have a peace agreement. It's a religious covenant. Jews rebuild their temple. Egy szerződés, valószínűleg egy békeszerződés lesz, ami egyben egy vallásszerződés is lesz, aminek következtében újraépíthető lesz a templom. They resume their daily sacrifice ritual.
aminek eredményeként majd újra folytatják a véráldozatokat, a napi áldozatot. And things seem to be going very well. És látszólag minden rendben fog menni. But then, if we look further into Daniel 9:27b, de ha tovább olvasjuk Dániel 9. fejezetéből a 27-es verset, a második része azt mondja a versnek, hogy de a 7 év felén az Antikrisztus véget vet a véres áldozatnak és az ételáldozatnak, és utálatosságok szárnyán pusztít, míg az enyészet, ami elhatároztatott, a pusztítóra szakad. All right, so the Antichrist in the middle of the 7 years after the first 3.5 years. Tehát az Antikrisztus ennek a 7 éves uralkodásnak a közepén megszegi a szerződést, tehát 3,5 év eltelte után megszegi. So at the beginning, like probably most of the nations of the world will cooperate with the Antichrist. Az ő uralkodásának az első 3,5 évben valószínű, hogy a nemzetek nagy része együtt fog működni vele. They will consider him a political and economic savior. Mert egy politikai és egy gazdasági megváltó szerepében fog tetszelegni. But halfway through the 7 years, he'll show his true color. Mégiscsak kimutatja a fogafehérjét a 3,5 eltelte után. And he'll revoke the peace pact that he signed. És azt a békeszerződést, ezt a megállapodást felrúgja, megszegi. Okay, so, and then that's when he has nations will begin to, some nations will begin to fight him. They won't agree with him. Innentől kezdve nehezebbé válik a helyzete, mert lesznek olyan nemzetek, akik nem fogják őt imádni és követni. Ezekkel folyamatos csatái lesznek. But Daniel 11:45 says the Antichrist is going to set up his headquarters in the temple on Mount Moriah. Daniel 11:45. Tudjuk jelenések Dániel 11:45-ből, hogy az Antikrisztus az ő főhadi szállását Jeruzsálemben fogja a templomban fölállítani. And also 2 Thessalonians 2, 3 and 4. Második Tesszalonika 2, 3-4-ből pedig tudjuk azt, hogy ne csaljon meg titeket senki semmiképpen, mert nem jön el az addig, míg bekövetkezik előbb a szakadás, és megjelenik a bűn embere, a veszedelemnek fia, aki elleneveti és fölébe emeli magát mindannak, ami Istennek, vagy Isten tiszteletre méltónak mondatik, annyira, hogy maga ül be, mint Isten az Isten templomába, Isten gyanánt mutogatván magát. So here the Antichrist now, he's sitting in the temple of God, and he's saying that he is God, worship him. Az Isten templomába beül, és azt fogja a nemzetektől követelni, hogy engem imádjatok Istenként. And so at this point in time, he abolishes all religion. Ezen a ponton minden más vallást megtilt. Whether you're a Christian, a Muslim, keresztény vagy, vagy muzulmán, Bahai vagy buddhista, it all goes under his plan. Vége. Az ő terve szerint ezek illegálisan fognak válni, legalábbis ezt fogja próbálni elérni. Because now he's sitting in the temple of God, mert most ül az Isten templomában, Istenként mutogatván magán, mintha ő lenne az. Right? And what did Lucifer, what did Satan, what was he always wanted? És mit akart Lucifer? Mi volt az ő bukásának az oka? Mi az, amit ő kezdettől fogva akart? He fell from power because he wanted to be God. Miért esett ki a hatalomból, a kegyelemből? Mert ő akart lenni Isten. So he's going to be living that out through the Antichrist. Tehát itt van, a végidőben megadatik Lucifernek, hogy kiélje magát az Antikrisztuson keresztül, és ő uralkodjon a földön, és azt követel a népektől, hogy őt imádja. Okay, Daniel 11:31. Now this is a very key verse here because it gives more details on what the Antichrist and the world government will do in the middle of the 7 years. Van egy nagyon kulcsfontosságú vers, Dániel 11:31-ben azt mondja, hogy a seregek állnak fel az ő részéről, és megfertőztetik a szent helyet, az erősséget, és megszüntetik a mindennapi áldozatot, és felteszik a pusztító utálatosságot. Right? So we see here the Antichrist, he pollutes the sanctuary. Now the sanctuary is talking about the temple. Amikor azt mondja, hogy megfertőzteti a szent helyet, a szent hely az az Istennek a temploma, az újjáépült jeruzsálemi templom. And it specifically says he takes away the daily sacrifice. Azt mondja, hogy ő oda beül, és megszünteti a zsidók szertartását, a mindennapi áldozatot, a véráldozatot. And they place something in the temple or the Temple Mount area called the abomination of desolation, and we'll get into what that is in a minute. És fölteszik, amit azt mondja a Biblia úgy hívja, pusztító utálatosságot. Ez a templomban lesz, vagy a templom területén valahol. But first,
Now we go to Matthew 24:15, and Jesus is quoting Daniel És milyen 11:31. érdekes, tudjuk Máté 24-ből, hogy Jézus maga idézte ezt a verset Dánieltől a Máté 24-ben. He is referring to this prophecy from Daniel. Read Matthew 24:15. Jézus azt mondta, mikor azért látjátok majd, hogy a pusztító utálatosság, amelyről Dániel próféta szólott, ott áll a szent helyen, aki olvassa, értse meg. Okay, so Jesus said, when you shall see Tehát the amikor abomination látjátok, of hogy ott áll, desolation ez a pusztító spoken utálatosság, by Daniel the prophet, which is in verse 31, amiről Dániel beszélsz, méghozzá Dániel 11:31-ben, standing in the holy place, which the holy place is probably the temple or the Temple Mount area. amikor látjátok, hogy ez a pusztító utálatosság ott áll a szent helyen, bent a templomban, He said, whoso readeth, let him understand. In other words, we're supposed to understand. Jesus is warning us here. He's not warning his disciples. He's warning us because we're living. Ilyen érdekes, amit hozzátesz Krisztus, aki olvassa, értse meg. Ebből látszik, hogy ezt nem is a tanítványainak mondja, hanem annak, aki majd olvassa, akikre eljön az az idő, értse meg, hogy mit lát ott állani a szent helyen. And Matthew 24:21. So Jesus said, when you shall see the abomination, he says, for then shall be great Mi lesz tribulation. akkor, amikor ott áll ez az utálatosság? Azt mondja Jézus, mert akkor nagy nyomorúság lesz, amilyen nem volt a világ kezdete óta mindez idáig, és nem is lesz soha. Okay, so what is this abomination of desolation that Daniel's talking about? Jesus is talking about it. It must be very important, but Mi lehet what ez is a it? pusztító utálatosság, amiről Dániel beszélt? Nyilván valami nagyon nagy fontosságú dolog, máskülönben Jézus nem idézné maga Dániel prófétát. Okay, in the book of Revelation, A Jelenések könyvében the abomination of desolation is called the image of the beast. The image of the beast. megérthetjük azt, hogy mi az a pusztító utálatosság, mert a 13. fejezetben leírja ezt a bizonyos dolgot, és úgy hívja, hogy a fenevad képmása. Now, in Revelations 13, the first 7 verses talk about the Antichrist, the beast. A 13. fejezet első 7 verse az a kifejezetten az Antikrisztusról The beszél Antichrist végig. is referred to as the beast in Revelations 13. Fenevadnak hívja végig a fejezetben az Second, in Antikrisztust. Thessalonians 2, he's called the son of perdition, the wicked Második one. Tesszalonika 2-ben úgy hívja, hogy a veszedelem fia, a bűnembere, tehát több neve is van neki. Daniel 7:8 refers to him as a little horn symbolically. Dániel 7 és 8, mint kis szarv, és there's úgy hivatkozik rá, nagyokat szóló szája. In Revelations 13:11 through 15, it's talking about another beast that comes up, and this is referred to as the false prophet. Jelenések 13-ban beszélnek egy másik személyiségről, akit úgy ír le a Biblia, hogy a hamis próféta, aki az Antikrisztus előtt megy. And what this shows is that the Antichrist is a propaganda manager. Somebody Ebből who tudhatjuk azt, hogy az supports him. Antikrisztusnak lesz egy propaganda menedzsere, aki előtte jár. Okay, so let's read verse 14 and 15. Nézzük, mit mond a 14-es és a 15. vers. És elhiteti a földnek lakosait, a hamis próféta, a jelekkel, amelyek adatának néki, hogy cselekedje a fenevad az Antikrisztus előtt, azt mondván a föld lakosainak, hogy csinálják meg a fenevadnak, az Antikrisztusnak képét, aki fegyverrel megsebesítetett vala, de megelevenedett. És adaték néki, a hamis prófétának, hogy a fenevad képében lelket adjon, és a fenevad képe szóljon is, és azt művelje, hogy mindazok, akik nem imádják a fenevad képét, megölessenek. Okay, so this he that does those miracles, he's referred to as the false prophet. Tehát ez a bizonyos hamis próféta, aki ezeket a jeleket teszi az Antikrisztus előtt, aki elhiteti az embereket. If you look at Revelations 19:20, it says that the beast was taken and with him the false prophet. So Az, hogy ez egy külön személy, ezt egyébként Jelenések 19-ből érthetjük meg a 20-as versből, amikor a végidején arról beszél, hogy és megfogaték a fenevad, és ő vele együtt a hamis próféta, tehát nyilván látszik, ez egy másik személy, aki a csodákat tette ő előtte, amelyekkel elhitette azokat, akik a fenevad bélyegét felvették, és akik imádták annak képét, ők ketten elevenen a kénkővel égő tüzes tóba vettetének. So the false prophet is encouraging the world to build an image of the beast or an image of the Antichrist. Tehát ráveszi a föld lakóit, ez szerint a vers szerint a hamis próféta, hogy építsék meg a fenevad képmását. And this image of the beast or abomination of desolation, whatever you want to call A it, fenevad képmása, vagy ahogy Dániel hívta, ez a pusztító utálatosság,
he will look like the Antichrist. Azt mondja, hogy a fenevad képmása, tehát úgy fog kinézni, mint az Antikrisztus. He could be an android or some sort of cybernetic representation. Lehet, hogy valamiféle android lesz, vagy valami kibernetikai megfelelője az Antikrisztusnak. With some sort of possible artificial intelligence. Valamiféle mesterséges intelligenciával ellátott készítmény. I'll tell you folks, they're working on this technology now to do this. És fontos, hogy fölismerjük azt, hogy ma már létezik ez a technológia, és azon fáradoznak, hogy ezt tökéletessé tegyék. Look at some of these headlines in the news that appeared in the last year. Aki követi a híreket, annak feltűnhetett tavaly. So look at here you see the Japanese guy. He cloned basically. He itt van egy cloned japán himself. professzor, aki klónozta önmagát. Will the real person please stand up? Aki meg tudja közületek mondani, hogy ki a japán professzor, és ki a klónja, az emelje fel a kezét. Which one is the real guy? Melyik az igazi japán? Right. But you see the technology. This is what they're doing. Tehát még nem tökéletes egy technológia, de legalább látjátok, hogy hova tartunk. It says headline. It says, "Are we on the brink of creating a computer with a human brain?" És most már arról beszélnek, hogy most már fognak olyan komputereket készíteni, amiben egy emberi agy lesz a processzor. And also another clip. It says IBM egy új cikk szerint unveils chips that mimic the human brain. Az IBM olyan chipeken dolgozik, amik mimikálni tudják, utánozzák az emberi agynak a gondolkozását. And another headline says scientists have successfully implanted chip that controls the brain, allowing thoughts, memory and behavior to be transferred from one brain to another. Egy másik terület, amin kutatnak pedig az, hogy most már be tudnak építeni csippet az agyba, amin keresztül olvasni tudják valakinek a gondolatait, és nem csak olvasni, befolyásolni is tudják, és downloadingot le tudják tölteni a gondolatait valakinek a chippen keresztül. So this dangerous technology, this is the thinking robot that learns functions it was not programmed to do. Ez egy nagyon veszélyes technológia, olyan robotokon dolgoznak ma már, aki gondolkozni tud, következésképpen tanulni tud, tehát nem csak az előre beprogramozott dolgokat tudja, hanem menet közben újakat tud tanulni. And it says Team Frankenstein launched bid to build a human brain within a decade. Most már arról beszélnek, hogy létezik egy ilyen, amit úgy hívnak, hogy a Frankenstein csoport, így hívják őket. Azon működnek, hogy mesterségesen tudnak létrehozni majd emberi agyat, amivel ezeket a gépeket működnek. And they're also just come out the last 3 months. They're working on technology where a person dreams, they can actually know what the person dreamt. Most már az létező technológia, hogy különböző elektródákkal az embereknek olvasni tudják az álmait, és ki tudják azt jeleníteni. And they're working on technology to be able to control somebody's thoughts or what they're thinking. És nem csak olvasni tudják, hanem befolyásolni is az emberek a gondolkozását. And also they're using chip technology to put in their forehead to help people's memory, to give them pleasures and all kinds of things. They're working on this technology. Vannak olyan csippek is, ez egy olyan létező technológia, amivel egy homlokba ültetett csippen keresztül az illetőnek növelni lehet a memóriakapacitását, vagy esetleg olyan érzeteket lehet kelteni az agyába, amit különböző szerek beszedésével tudnak csak elérni. Now here's one of the purposes of the image of the beast, or the abomination of desolation, because it's hooked up to the coming worldwide financial system. Na most ez, amit úgy hívunk, hogy a fenevad képmása, vagy a pusztító utálatosság, ez valamilyen hatalmas, nagy teljesítményű gép lesz, amire valószínűleg minden létező... Go ahead.
utolsó gondolat, amit nem tudtam befejezni, hogy valószínű, hogy ez a nagy teljesítményű komputer, ez a fenevad képmásoló, ez egy olyan komputer lesz, amire az összes létező adatbázist bekötik, minden ismeretet és adatot, ami rólunk rendelkezésre áll a rendszernek. Here, Revelations 13, 16 through 18. Now here's the connection with the financial system. És itt kötődik össze a gazdasági rendszerrel ez a törekvés, amit láttunk, és azt is teszi mindenkivel, kicsinyekkel és nagyokkal, gazdagokkal és szegényekkel, szabadokkal és szolgákkal, hogy az ő jobb kezükre vagy a homlokukra bélyeget tegyenek, és hogy senki se vehessen, se el ne adhasson semmit, hanem csak akinek fenevad bélyege van, vagy neve, vagy nevének száma. Itt van a bölcsesség, akinek értelme van, számlálja meg a fenevad számát, mert az emberi szám, és annak száma 666. Right? So here we have an economic system where olyan gazdasági helyzet fog you kialakulni, cannot buy and sell egy olyan rendszerben fogunk you élni, have ahol nem tudsz venni, sem eladni, possibly if the final technology is an RFID chip in your right hand or in your forehead. nem tudjuk, hogy ez egy pontosan milyen technológia lesz. Ma úgy tűnik, hogy talán egy beültetett chip lesz, egy olyan rádiófrekvenciás azonosító chip, amit a jobb kézben vagy a homlokban helyeznek el, ami minden adatodat tartalmazza, és azt is, hogy mennyi pénzed van. Now this is happening during the last 3.5 years of the Great Ez a Tribulation. nagy nyomorúságnak a második 3,5 évében fog megtörténni, már azután, hogy az Antikrisztus megszegte a szerződést. And this will be mandatory. És az ige szerint ez egy kötelező dolog lesz akkor. And so basically what you see is Azt látjuk that ebből, hogy you look at Tesco's, you go to the store, and Hogy they have the úgy fog kinézni, scanner, ahogy ma is bemész a Tesco-ba, a szkenneren végigfuttatják, amiket vettél, and they do your, whatever, if you buy milk, they just boop, and then it. a vonalkódot ma money. is csak egy kis pittyentés, és már is megvan a komputer, tudja, hogy mi az, amit vettél. But what they're going to set up, where you have to get a chip implant, Csak in amikor your right hand, mindenkire- and then they're going to do probably that scan right on your hand. Amikor ezt a chipet kötelezővé teszik, akkor valószínűleg az utolsó tétel, ami átmegy a szkenner fölött, az a te kezed lesz. And they will take money from your bank account, and will be És ugye, electronic ahogy ez transfer ma is történik, into Tesco Ma or whatever store még csak you're a buying from. kártyádat teszik be a leolvasóba, és az levonja ugye azokat a digitális számokat, amiknek a fedeze ott van a bankszámládon, akkor meg majd szépen a kezedről olvassák le azt, hogy mennyi virtuális pénzed van, és azt levonják a vásárlás értékének ellenértékeként. It will be a cashless society. You won't be carrying money. Tudjuk azt, hogy ez egy készpénz nélküli It'll társadalom be lesz. against the law. Everything is going to be done Nem through lesz. electric Nem lesz. transfers Készpénz a zsebben. with the chip in your right Csak. hand or in your forehead. Elektromos pénz lesz, digitális pénz lesz, csak átutalások lehetségesek, semmi más nem létezik, tehát nem tudod kikerülni a rendszert. Minden pontosan követve és látva lesz. Are people getting chipped today? Do you hear Hallottatok már clips olyanról, where hogy people are getting the chip in vannak their olyanok, arm? akik már ma is kapnak csippet a kezükbe vagy a karjukba? Yes. Hogyne? Right. They're already selling it. Ez már egy létező technológia. They're trying to sell you how beneficial having a Már chip most implant folyik is. az a marketing, ami igyekszik meggyőzni az embereket, hogy milyen előnyökkel jár a chip viselőjének az, hogyha mennyivel könnyebbé teszi az életét, hogyha elfogadja ezt a chippet. If you're in a car accident and you have the chip, well, we know your medical history, and if you're allergic to Ezek a any chipek minden adatot veled kapcsolatban drugs tartalmaznak. or Olyanokkal igyekeznek meggyőzni az embereket, hogy nézd, hogyha egy autóbalesetben elveszíted az eszméletedet. Kiszáll az orvos, szkennelik a kezed, már is tudják, hogy milyen gyógyszerallergiáid vannak, milyen a vércsoportod, ha nem tudsz beszélni, ők tudják, hogy ki vagy. or if somebody has Alzheimer's disease and they lost their memory, if they, the grandpa goes walking out into the street and they can't find him, well, Az Alzheimer-korban look at their chip. szenvedőknél sok országban már bevezették, hogy akik elveszítik a gondolkozásokat, a memóriáikat, hogy ne vesszenek el ezek az emberek, ilyen csippel azonosítják, és követik őket, hogy hova mennek. Az elveszés esetén könnyen megtalálható. So this is the technology that they are currently working on. If you go to Ez egy Spain, technológia, létező I think technológia. it's Spain and Ireland or Scotland, Spanyolországban, you go into Skóciában, a Írországban public bar and they Vannak have the olyan VIP section, bárok, akiknek vannak VIP vendégei, and és the young people get chipped to be able to have the first class. különösen a fiatalok között ez egy írtó menő dolog, hogy én akkora VIP vagyok, hogy nekem chip van a kezemben. Ugye én bejövök, egyből tudják, hogy ki vagyok. Now, you notice the prophecy, it said the image of the Azzal is beast fizethet. would speak and cause that as many as would not worship the image of the beast should be
killed. És visszatérve arra, hogy mit fog tudni tenni ez a fenevad képmás, az, hogy életet ad bele, hogy beszéljen is, és hogy azt okozza, hogy akik nem imádják a fenevadat, azok megölessenek. So this image of the beast, or abomination of desolation, will not only look like the Ez a Antichrist, pusztító utáltaság nem csak a fenevad képmása lesz, hogy úgy but fog kinézni, mint he ő, will probably hanem have computer knowledge of everything mankind knows. valószínűleg, hogy a világ minden ismeretanyaga, tudása és minden összes adat abban fog összefutni. And he will know if you will have the mark of the beast in your right hand and És forehead. pontosan fogja tudni az adatbázisból, amiben már most is benne vagyunk mindannyian, hogy te, vagy ő viseli ezt a bélyeget. Because the reason he would know is because you're already in the computer. Ő fogja ezt tudni, mert már eleve benne vagyunk az You already adatbázisban. have a database. Mindannyian benne vagyunk már régen az If you, adatbázisban. if you Több have a adatbázisban. number on your birth certificate, Már amikor driver's license, megszülettünk, iktatták az health anyakönyvi card, kivonalatba a számunkat, amikor társadalombiztosítási jelet kaptál, amikor jogosítványt kapsz, mindennek van egy száma, és minden adatodat viszi be egy központi adatbázisba, amiket összekötnek. they already got you. You're in the system. You Mi understand? már mindannyian benne vagyunk a rendszerben. So what they will do is that azt when fogják csinálni, hogy- when they implement this economic system, Amikor ezt a your gazdasági name will be rendszert in there so they can bevezetik, check. akkor ott lesz a neved, szerepelni fog, és tudják, hogy te ki vagy, mit van, és mi az, amit fölvettél. So they will have a list of all the Christian rebels who Tehát valószínű, hogy egy pillanat alatt refused készítetnek egy to listát take this a keresztény lázadókról, mondjuk így, 666 mark of the beast system. akik elutasították azt, hogy ebben a rendszerben részt vegyenek, és hogy fölvegyék a fenevad bélyegét. And you'll be classified as rebels against this new world order, rebels against the society. Osztályidegenek leszünk, az osztály ellenségei leszünk, számkivetettek leszünk, mert nem fogunk leborulni, és nem fogjuk imádni a fenevadat. But they will have your name and your picture, and they'll probably put you on TV and say, look, if you see this De tudni fogják, hogy kik vagyunk, person, ismerni fogják, hogy if kik you ezek. help us to hogy catch them, köröznek majd we'll bennünket. Lehet, hogy a képünk transfer, megjelenik a tévén, vagy you know, akárhol, ugye? we'll Körözés transfer so much credit into your bank account. Ki tudja, még lehet, hogy kitűznek vérdíjat is, ugye? Nyilván a rendszerbe belépők egymást lebuktatók, besugók lesznek, és szívesen elárulják majd azokat, akiket ismernek, akik keresztények. Némi díjazás ellenében szívesen a hatóságoknak lehet, hogy információt szolgáltatnak And- azokról, akik nem álltak be a rendszerbe. This is why I mentioned why the New World currency is important. Ezért mondtam right? azt, hogy milyen nagy jelentősége lesz ennek az új világpénznek, Because ami egységesíteni fogja a fizetést. To set up this system, it's much easier if you just have one currency for the whole world. Ennek a rendszernek a üzemeltetéséhez lényegesen egyszerűbb, ha a világon mindenhol ugyanabban a digitális, virtuális not pénzben only fizetünk. is the chip technology that we see in the news almost on a daily basis, but the new world currency that they want to bring in, this is all steps towards what we're studying right Érdekes now, látni, Revelations hogy 13. ha ismer az ember a Bibliát, mennyire kilóg a lóláb. Ugye, hogy nem csak a chip technológia már halad arra, hogy az összes pénzünket igyekeznek velünk kártyán tartatni, chippeken, meg most már mindent azon akarnak tartatni, de ugyanakkor ez az egész nyilvántartó rendszer és az egy pénzre való törekvés, a jelenlegi tartalékdevizáknak az összeomlasztása mind ugyanarra megy ki, hogy egységes világrendszer legyen, egy nyilvántartási rendszer, és abban mindannyian benne legyünk rabszolgaként. And another thing they will probably have to do, they're going to have to set up a universal ID system. Valószínű, hogy egy egységes személyazonosító rendszer lesz a Because világon. most of us have more than one number, right? You have a different number for your credit card, your még debit card, your driver's Az license, your birth embereknek egy csomó certificate. különböző azonosító jele van. Külön számon futó jogosítványunk, a tajkártyánk, a születési a személykártyánk, egy csomó különböző szám. Did you know they're already working on this? Tudtátok azt, hogy most már egy olyan egységes biometrikus azonosítón dolgoznak, hogy egy jelből tudnak mindent rólad? In India, they have a population of 1 billion people. Indiában, ahol a lakosság 1 milliárd 200 millió fő, And they're in the process now to give every Indian individual a universal ID number. Pár hónapja, hogy minden egyes indiainak lesz egy saját azonosító kódja. And having lived and did missionary work in India, if you can give everybody a number in India, you can give anybody a number in the world. 11 évet, és tudom, hogy ez egy akkora zűrzavaros ország, hogyha Indiában meg tudják csinálni
azzal az 1 milliárd 200 millió indiaival, hogy mindenkit azonosítanak, akkor mindenhol máshol az már csak gyerekjáték a világon. Ahhoz képest, hogy mekkora fejetlenség. There's people in India that don't even have birth certificates. The government doesn't even know the person's born. Indiában tömegek élnek, akiknek nincs személy vagy anyakönyvi kivonata se. A kormány azt se tudja, hogy élnek, hogy léteznek egyáltalán. Annyira nagy a szaporulat, és olyan nagy az űrzavar és a nyilvántartás hiánya, hogy egy csomó embertől nem is tudnak, hogy van, és mégis most mindenki azonosítva lesz. So he'll abolish all religions. Now, it's not only going to be Christians who are going to resist the mark of the beast, but other religions like ne felejtsük el azt, hogy Jewish, those who are, Orthodox Jews who believe in, God and lesz egy csomó más vallás, aki elutasítja azt, hogy leboruljon, és imádja az Antikrisztus és a fenevad képmását. Vannak elszánt hívők, például gondolj csak a zsidókra. Az ortodox zsidók nem fogják imádni a fenevad bélyegét, annyi bizonyos, ugye, mert az vallásuk nem engedi meg számukra. And in Daniel chapter 11, we won't get into it, but in Daniel 11, nem megyünk bele a részletekbe, de Dániel 11. könyvében 31 to 40, verse 45, you see the Antichrist fighting wars during the Great Tribulation. Countries going against him. Tartó versek arról szólnak, hogy hány háborút vív végig az Antikrisztus az uralkodással, tehát nemzetek fognak föllázadni ellene. Now, during this time, during this Great Tribulation, there will be persecution. Revelations 13:2b. Revelations 13:2b. Tudjuk azt, hogy az utolsó időkben, a nagy nyomorúság alatt üldöztetést fognak szenvedni a szentek. Tudjuk ezt Jelenések 13:2-ből. A sárkány, az ördög adá az ő erejét annak az Antikrisztusnak és az ő királyszékének nagy hatalmat. And Revelations 12:9. És 12:9, és vetteték a nagy sárkány, vagy a nagy sárkány, a régi kígyó, aki neveztetik ördögnek és sátánnak, aki mind az egész föld kerekségét elhiteti, vetteték a földre, és az ő angyalai levettetének vele. So 13:2 says the dragon, which is the devil, gave the Antichrist his power, his seat, and great authority. So we know who's tudjuk azt, hogy ki áll az Antikrisztus mögött. Jelenések 13:2-ből kiderül, hogy a sárkány adá az erejét, maga az ördög, a sátán fogja az erejét odadni az Antikrisztusnak, és az ő királyi székét és a nagy hatalmat, tehát az ördög ereje által fog uralkodni az Antikrisztus. And I thought it was interesting in verse 12:9, it says that the devil has this, which deceiveth the whole world. És milyen érdekes, azt mondja nekünk a 12. fejezet 9. verse, hogy és ez az ördög által vezetett Antikrisztus az egész föld kerekségét elhiteti. So that's a pretty heavy statement. Azért ez egy elég komoly állítás, hogyha belegondolsz, ha kinézel a világra, az egész világot el fogja hitetni. There's a lot of deception and there's going to be a lot more coming. So tudjuk, hogy akik nem ismerik a Bibliát, azok nagyon sebezhetők, és még több hitetés van, tehát úgy félre fogja vezetni a világot, hogy nem is tudják, hogy hol vannak. You need to know this stuff. You need ezért to fontos, study hogy mi keresztények ezt ismerjük, tudjuk és tanulmányozzuk a Bibliát. Because it's here now, mert itt van, it's coming, and things are moving very, very fast. Nagyon haladunk haladunk előre ezekben a proféciákban. Okay, so Revelations 13:5-7 also covers what the Antichrist will do. Tudjuk azt még, hogy mit mond Jelenések 13:5-7, mit fog tenni az Antikrisztus, és adaték néki nagy dolgoknak és káromlásoknak szóló szája, és adaték néki hatalom, hogy cselekedjék 42 hónapig, megnyitá azért az ő száját az Isten ellen való káromlásra, hogy szidalmazza az ő nevét és az ő sátorát, és azokat, akik a mennyekben laknak. Az is adaték néki, hogy a szentek ellen hadakozzék, és őket legyőzze, és adaték néki hatalom minden nemzetségen, nyelven és népen. Right, so notice he says he's going to be a very dynamic speaker. It says the Antichrist látjuk azt, hogy egy nagyon dinamikus szónok lesz. Has a mouth speaking great things, so he's going to be a very powerful, very big speaker. Nagyokat mondó szája adatik neki, tudjuk ezt. Elhiteti a népeket, dinamikus előadó lesz. And notice his power is for 42 months or 3.5 years. Tudjuk, hogy 42 hónap adatik neki, hogy ezt tegye, ami 3,5 év. Although it'll be a difficult 3.5 years of great tribulation, the Lord has promised power for the hour. Hogy ez hogy akkor pedig nagy nyomorúság lesz, amikor meglátjuk ugye a fenevad képmását. Ez a 3,5 év nehéz lesz, de az Úr számos helyen bíztat bennünket arról, hogy meg fog bennünket óvni és védeni. And Daniel 11:32 and 33a. Dániel 11:32-ből tudjuk, hogy és akik gonoszul cselekszenek a szövetség ellen, azokat hitszegésre csábítja hízelkedéssel, ellenben az
ellenben az Istenét ismerő nép felbátorodik és cselekszik, és a nép értelmesei sokakat oktatnak. Yeah. So not only because you can have when you look at this time, when the last 7 years starts. Amikor elindul az utolsó 7 év, And then when the Antichrist breaks the covenant, we go into the tribulation. És ennek a felén 3,5 év után az Antikrisztus megszegi a szerződést, és elindul az, amit nagy nyomorúságnak hívunk. There's going to be a lot of people who are going to want Jesus. Rengeteg ember fogja akarni majd Jézust. There's going to be a lot of people in the world who have heard about this. Nagyon sok ember lesz, aki már valamit hallott erről. And boy, when they see it happening, De amikor ezek meglátják a saját szemükkel, where's that person who hogy told me? kezd kibontakozni, akkor azt mondják, hogy ki az az ember, aki nekem erről beszélt? Hol vannak azok, akik erre engem taníthatnak? And even some of the seminars we did a couple years ago, És némelyik előadás, amit egy pár évvel ezelőtt tartottunk, we've had people recontact us and say, hey man, everything you were sharing, which was this, in Érdekes, 2007, 2008, 2009, it's happening. 2007-ben, 2008-ban sokkal kevesebbet láttunk még azokból a jelekből beteljesedni, amiket ma már a saját szemünkkel látunk nap mint nap a hírekben, és rengetegen veszik föl velünk a kapcsolatot, hogy tényleg látjuk, amiről beszéltetek 2007-ben, 2008-ban, hogy úgy kezd beteljesedni, ahogy azt mondta a profécia, hogy akkor tanult. And their question is, how do we get prepared spiritually? És azt kérdezik, hogy hogyan készüljünk ezekre az időkre lelkileg, and how do we get prepared practically for what's going to happen? és praktikusan hogy lehet fölkészülni ezekre a nehéz időkre. Okay, but not only does the Lord promise power to be able to continue to witness during this time, És nem csak, hogy az Úr megígérte azt, hogy erőt ad nekünk arra, hogy tanúságot tegyünk őróla ezekben az utolsó megpróbáltatós napokban, He'll also have hanem places of protection. Revelations 12:6. azt is ígérte, Revelations 12:14. hogy lesznek olyan helyek, ahol bennünket megvéd a nagy nyomorúság idején. Azt mondta Jelenések 12:6-ban, hogy az asszony pedig elfutta a pusztába, ahol Istentől készített helye van, hogy ott táplálják őt 1260 napig. És adaték az asszonynak 2 sasszárny, hogy a kígyó elől, az ördög elől elrepüljön a pusztába az ő helyére, hogy tápláltassék ott ideig, időkig és az idők feléig. Tehát ugye 3 vagy 2, 1 és fél, az összesen 3,5 évig. So there the woman is representative of the church or the Christians. Az asszony, az egyház, mi a keresztények, Krisztus egyháza, Krisztus mennyasszonya. And it says that they will flee to the wilderness for 1,260 days. That's how many days the Great Tribulation is. It tells you right there. Élvezni fogja Istennek az oltalmát 1260 napig, amíg tart ez a tombolás. Now this could be in some countries that are rebelling against the world government that are fighting them. Hogy hova vitetünk, és hány ilyen hely lesz, nem tudjuk, de azért azt sejthetjük a Dániel 11-ből, hogy azokban az országokban például, akik ellenállnak az Antikrisztusnak, valószínű, hogy nagyobb eséllyel fogunk tudni túlélni, és megúszni ezt a haragot, amivel ő tombol. Or maybe there's Vagy wilderness campaigns in different parts of the world. I don't know. We're not there yet. So hogy mik ezek a helyek, ahova minket elvisz az Úr és megtart minket, ezt ma még nem láthatjuk. Erre ígéretet tesz több helyen a Bibliából. Nyilván kibontakozik majd számunkra, amikor elérünk oda. Okay, so let's finish up now. There's akkor the sixth one is called the nuclear war, but van egy 5. fejezet, ami egy maybe next time I can cover that topic because it's a little háborút vetít előre. longer. Az idő rövidsége miatt ezt most csak átugorjuk gyorsan, talán egy következő alkalommal tudunk erről beszélni. It sounds like according mindenesetre úgy tűnik, hogy Revelation 17 and 18 there will be near the end of the tribulation 17-18-at elolvassátok, látni fogjátok azt, hogy a nyomorúság végén there will be a nuclear lesz confrontation. egy nukleáris konfrontáció, egy összecsapás. I'll just tell you this now without giving the description. Next time I'll give you the scriptures just so we can finish the last Csak azért, hogy az órának a végéig eljussunk, most nem megyek bele az összes bibliai versbe, csak a saját szavaimmal összefoglalva. Are going to join, which most Bible scholars believe they're from Europe, the EU, the top EU nations. A bibliakutató úgy gondol, hogy az a 10 szarv, ami a római birodalomban nő ki, a Dániel könyvéből tudjuk, ez az utódállamai a római birodalomnak, ami a mai Európai Unió, ez a 10 európai hatalom vagy király, ezek összeadják a hatalmukat, így mondja a Jelenések 17, and they will, it says the 10 horns which thou sawest upon the beast. Szóval a 10 szarv pedig, amelyet láttál a paráznán ülni, these shall hate the whore, ezek megutálják, and shall make her desolate and naked, hogy a fenevadon ülni, ezek megutálják a paráznát, és kifosztják, and shall eat her flesh and burn her with fire. És eszik annak húsát, és tűzzel égetik meg. Never a time in history has a nation been able to be destroyed by fire. Soha még
az emberi történelemben nem létezett olyan technológia, amivel egy óra alatt egy teljes nemzetet meg lehet égetni. Ez csak a nukleáris korban vált valóvá lehetővé. Bible scholars believe is that this horror Babylon is representative of the whole economic commercial system. Nagyon sokan ugye a Biblia kutatók úgy gondolják, hogy a nagy parázna, a nagy gazdasági rendszer, amiben élünk, the mother of harlots or the whore is a financial power. Érdekes, hogy tesz egy kitétet, hogy ennek a sok paráznaságnak van egy anyja, aki az egésznek a tetején ül. Some Bible scholars believe that this financial power which has been one of the greatest financial powers since the beginning of the world, és mindenféle paráználkodásnak az anyja, az gyakorlatilag az Egyesült Államok, ami megfertőzte, ami megparáználkodta az egész világot, az az anyja ennek az egésznek. És az elmélet az az, hogy van egy ilyen elképzelés, hogy the 10 leading nations of Europe will join with the Antichrist, whoever he is. Európai hatalom összesítve együtt adja a hatalmát az Antikrisztusnak, aki az lesz. And they will take out the US in a nuclear first strike. És ők megsemmisítik, megégetik minden paráznák anyját, az Egyesült Államokat, egy előzetes nukleáris csapás. And I just want to make this clear that this is speculation. Ezt ma még spekulációnak kell vegyük. Many Bible scholars believe this. Now whether it will happen exactly like that, hogy pontosan így lesz, I don't know. Nem tudom. But there's a possibility. I look at it as a possibility. Én ezt egy lehetőségként fogom fel. Okay, so the last point az utolsó pont. The good news. A jó hír. You ready for the good news after all this? Készen álltok a jó hírre végre, ennyi minden után? Well, you know, it's better to know what's going to happen and be prepared. Jobb tudni, hogy mi lesz, fölkészülten állni a dolgok előtt. Somebody had a prophecy one time that, mert egyszer valaki kapott egy ilyen proféciát, hogy it says that be not deceived, you know, because there'll be a mighty widening of the eyes of those who have not discerned the signs of the times. Tehát, hogy senki el ne hitessen titeket, mert az utolsó időkben rengetegen lesznek, akik nem tudják felfogni és megérteni az időknek a jeleit. So that's the thing. I prefer to know, because when I read the news, I see these events happen, it's like, wow, we're getting closer. És ezért mondta Jézus, hogy most mondtam meg, mielőtt meg lenne, hogy amikor eljön, akkor higgyetek, hogy meg tudjuk ítélni az idők jeleit, mint hogy az alkonyatról meg tudjuk mondani, hogy milyen idő ez. Miért ne tudnánk akkor megítélni az idők jeleit, ha megmondta előre Jézus? Okay, so this is the last point. We just got a few more verses and we'll stop. Egy pár vers maradt hátra, most már a végén vagyunk. The major point of the end is called the rapture. A hetedik pontja ennek az órának az az elragadtatás, Krisztus második visszatérése, ami azonos a feltámadással. Now I know there's two different thoughts on this in the Christian world. A keresztény világban ugye tudjuk, hogy létezik két elmélet ennek az idejére. One is there are many Christians worldwide who believe what we call the sokan hiszik azt, hogy az elragadtatás, rapture, the pre-covenant rapture, whatever. There's like a secret rapture. Sok különböző időpontot adnak neki. Valaki úgy hiszik, hogy már a szerződés aláírása előtt, tehát az utolsó 7 év előtt elragadtatunk. Vannak, akik azt mondják, hogy csak akkor ragadtatunk el, amikor megszegi a szerződést a 3,5 év után. And there's another. Van egy some Christians believe that másik keresztény elképzelés, van, akik azt gondolják, Christians are not, they're going to go through this 7-year period. They're going to be here when the Antichrist confirms the covenant. They're going to be here during Krisztus mennyasszonya, az egyház. Itt lesz a szerződés aláírásakor, és itt lesz a nagynyomorúság idején is. Az Isten haragja alatt már nem, de a nagynyomorúságban még igen. There's two sides to the coin to this Christian doctrine, but it's up to you to decide what you believe. Két oldala van az éremnek. Én azt mondom, mindenkire rábízom, hogy eldöntse, hogy mikorra gondolja, mikorra teszi ő az elragadtatás idejét. But I will give you some verses and you just draw your own conclusions. Mondok verseket mind a kettőhöz, és mindenki vonja le magának a következtetést, hogy döntse el a fejbe, hogy mikorra teszi. Is Revelations 10:7. Az első vers Jelenések 10:7. Jelenések 10:7 úgy szól. 10:7. Mert a 7. angyal szavának napjában, amikor trambitálni kezd, elvégeztetik az Istennek titka, amit megmondatott a profétáknak. Okay, so here we have the seventh trumpet. Now there are in Revelations 8:9 it describes 6 what we call tribulation trumpets. Ezt megelőzően
a Jelenések 8. és a 9. fejezetét, ha végigolvassátok, 6 trombita szólal meg, ezek a nagy nyomorúságnak a trombitái, minden trombita szól valami rémségtől. These trumpets are going off during the 3.5 years of Great Tribulation. Ezek a trombiták 1-től 6-ig egymás után szólalnak meg a nagy nyomorúság az utolsó 3,5 év alatt. Trumpet 1, third part of the trees are going to be burnt up and all the green grass in the world. Például az összes fának, az összes zöldelő növénynek az 1/3 megég. Trumpet 2, a másodiknál a mountain is going to fall into the sea, probably one of these volcanoes egy nagy hegy, Hawaii or egy nagy tüzes hegy, a tengerbe vettetik, ki tudja, valami vulkánnak hangzik a dolog. Near Spain, mert hogy Hawaii, vagy a Kanári-szigetek, vagy nem tudjuk melyik nagy vulkán a tengerbe esik. From that, a third part of the ocean is going to be turned to blood. The third part of the creatures in the sea are going to die. And the third part of the ships are going to be destroyed. A tenger 1/3 vérré válik, a tengerben élő minden élőlény 1/3 elpusztul, és a tengeren lévő minden hajó 1/3 elpusztul, elsüllyed. The third trumpet talks about a star called wormwood that's going to hit the earth. Az üröm nevű csillagról beszél, azt mondja, hogy egy csillag leszakított, ami a földre csapódott. And it's going to poison a lot of the waters. Ami megmérgezi az élővizeket. And many men are going to be sok ember being poisoned by the elpusztul ezeknek a vizeknek az ivása. Some believe it's a comet or an asteroid, I don't know, but it's called, even has a name called wormwood. Még nevet is adott neki a Biblia, hogy ez az üröm nevű csillag, hogy ez hogyan fog kinézni, mi lesz, nem tudom. And then you have the fourth trumpet, the third part of the sun, moon, stars are darkened for a third part of the night, third part of the day. Nyilván, a holdnak az 1/3 nem világlik, megsötétenek a csillagoknak az 1/3, ez a 4. trombita. Then you have the fifth trumpet that the locusts come from the bottomless pit and amikor a sting the feneketlen people gödörből kijönnek a sáskosszerű lények, the Antichrist took his akik mark. gyötrik azokat az embereket, akikkel rajta van a fenevad bélyege. Emlékeztek, mi keresztények el vagyunk pecsételve, ezáltal minket nem bánthatnak. They don't hurt us. Minket nem bánthatnak. Rajtunk az Isten pecsét. Bible scholars suggest that John could have been describing modern warfare. Ki tudja, lehet, azt is gondolják néhány bibliai kutatók, hogy János apostol a modern technológiát látta, amikor ugye skorpiófarkú szöcskéket látott, hogy ez talán úgy néz ki, mint egy helikopter, vagy egyébként nem tudjuk, hogy mit látott. So then the sixth trumpet talks about a third of mankind being destroyed in a war. A 6. trombita pedig arról beszél, hogy minden élő, minden ember 1/3 elpusztul a Földön. Now, sorry, get into the nitty-gritty, but this is important now because the seventh trumpet sounds. A lényeg az, hogy ezeket and now it's saying the mystery of God should be finished. Jön a 7. trombita szó, az utolsó a 7-ből, és azt mondja, hogy ekkor elvégeztetik az Istennek a titka. What is mi az Istennek a titka? What is the mystery? Milyen titka végeztetik el vajon Istennek a 7. trombita, az utolsó trombita szóra, ezek után a rémségek után? Well, to find out the mystery of God that John's talking about in Revelations 10:7, we have to look at 1 Corinthians. A Jelenések 10:7-ben, mi ez az utolsó trombita, és mi az a titok, ami ezen a ponton, ebben a pillanatban elvégeztetik? Ez az 1. Korintus 15. fejezetéhez kell lapozzunk. 51 and verse 51 and 52. 51 és 52-es vers mit mond? Azt mondja, hogy a 7. angyal szavának napjaiban, amikor trombitálni kezd, akkor elvégeztetik az Istennek a titka. Ez az a bizonyos titok. Amint megmondotta az ő szolgáinak, a profétáknak. A vers pedig, íme titkot mondok néktek, mindnyájan ugyan nem aluszunk el, de mindnyájan elváltozunk. Nagy hirtelen egy szempillantásban az utolsó trombita szóra, mert trombita fog szólni, és a halottak feltámadnak a romolhatatlanságban, és mi elváltozunk. Ez a titok. Okay, so this is obviously we're getting raptured, but when is this taking place though? At what trumpet? De most, hogyha megnézzük kronológiailag, melyik trombita szavára történik meg? In 1 Corinthians 15:51 it says the last trumpet or the seventh trumpet. Azt mondja is this Korintus 1:15, az utolsó trombita szavára a 7-ből. A 7. utolsó trombita szavára elvégeztetik a titok, és egy szempillantás alatt elragadtatok. And if that is the case, are we here for the first 6 trumpets? Ha viszont ez az eset, akkor vajon hol leszünk az első 6 alatt? Okay, let's look at nézzük meg. 1 Thessalonians 4, chapter 4, verse 16 and 17. Nyilván ismeritek 1 Tesszalonika 4:16-ot. Mert maga az Úr riadóval, arkangyal szózatával és isteni harcsolával leszáll az égből, és feltámadnak először, akik meghaltak volt Krisztusban, azután mi, akik élünk, akik elragadtatunk azokkal együtt a felhőkön az Úr elébe a levegőbe, és ekképpen mindenkor az Úrral leszünk. Right, so
dead in Christ are going to rise first, and then we which are alive and remain. And Tehát a Krisztusban meghaltak, föltámadnak, és aztán még lesz egy csomó keresztény, akik még élnek Krisztus visszajövetelkor, akik nem haltak meg, who are here when Jesus comes back in the second coming. Amikor visszajön Krisztus, a második visszajövetelekor. Millions of us will still be here. Milliókan leszünk, milliónyi keresztény lesz, aki még látja Krisztus visszajönni. And notice again, it says that with the trump of God, again it's talking about that trumpet, that seventh trumpet. Milyen fontos, itt a Tesszalonika-beli 4:16-17 és kitér arra, hogy megint csak trombita van itt, az isteni harsonával leszáll, és megyünk a felhőkön az Úr elébe. Megint itt a trombita. And Matthew 24, verses 29 to 31, this is from Jesus himself. Jézusnak a szavait akarjuk ideidézni, az elragadtatásra vonatkozóan, mert ő is megmondta, hogy mikor jön el ennek az ideje. Azt mondja, mindjárt pedig a napok nyomorúságai után. A nap elsötétedik, a hold nem fénylik, a csillagok az égről lehullanak, és az egek erősségei megrendülnek. És akkor feltetszik az ember fiának jele az égen, és akkor sír a föld minden nemzetsége, és meglátják az embernek fiát eljönni az ég felhőiben, nagy hatalommal és dicsőséggel, és elküldi az ő angyalait a nagy trombita szóval, megint itt a trombita, és egybegyűjtik az ő választottait a 4 szelek felől, az ég egyik végétől a másik végéig. Right, so Jesus is saying immediately, Jézus pedig azt mondja, hogy mindjárt pedig a napok nyomorúságai után, és itt a trombita, a felhők és az ismert kellékek, amiket tudunk a többi versből. And the last two verses, Revelations 20, verse 4 and 20, verse 6, and we're finished. És a jelenések 24 az utolsó vers, ami még ide vonatkozik, ami pedig azt mondja, hogy nincs itt. Revelations 24 and verse 6. Az pedig így szól, ez már a Biblia majdnem utolsó lapja, a 20. fejezetből a 4. és a 6. vers azt mondja, és láték királyi székeket, és leülének azokra, és adaték néki ítélettétel, és látám azok lelkeit, akiknek fejüket vették a Jézus bizonyságtételeért, és az Isten beszédért, és akik nem imádták a fenevadat, sem annak képét, sem annak nevét nem vették a bélyegét a homlokukra és a kezeikre, és éltek és uralkodtak a Krisztussal 1000 esztendeig. Boldog és szent, akinek része van az első feltámadásban, ezeken nincs hatalma a második halálnak, ezek a Krisztusnak és uralkodnak vele 1000 esztendeig. And the main point is that it's talking about one resurrection. Tehát azt mondja, hogy in verse 4 and verse 6. Az 5. versben külön azt mondja még nekünk az ige, hogy ez az első feltámadás. Tehát ez lesz az a bizonyos feltámadás, amikor Krisztus másodszor visszajön, és mi elragadtatunk. Okay. Anyway, that's the first 7 major points of the end. Tehát ez az első 7 pontja a végidőknek, még van további 7 pont. Much more inspiring because we talk about millennium. A második 7 az sokkal inspirálóbb lesz, mert ott már az 1000 éves birodalomról lesz szó. What the world will be like in the millennium, what we will do. Hogy fog kinézni az 1000 éves béke, ahol mi a keresztények, a szentek fogunk uralkodni Krisztussal együtt. Okay, thank you very much. Jó, köszönjük szépen.